Sziasztok srácok, itt J1, és már megmutattam, hogy Drogerdeben hogyan lehet nagyon gyorsan pénzt farmolni. Elsőleg ugye van 20 ilyen seköl. Venni kell répát. Persze. Van gomba, sajnos nem tudjunk venni, de nem baj. Majd azt fogunk tudni későbbiekben. Fogjátok a répaszídet, elültetitek. Igen, elfelejtettem 2 darabot venni. Ne haragudjatok. Csak nagyon koncentrálok, mert tudjátok, ez itt az első videó, és nem akarom, hogy rosszul süljen el. Ja igen, itt ha kinő ez a 2 répa, akkor odamész a szelhez, és a bácsinak eladod. Ugye, hogy sell my inventory. És akkor most adott érte 46 ilyen sekölt. Most ide jövünk, ugye vissza hozzá. Most veszünk 4 darab répát. Ma már $100, vagy ilyen seköl, ki hogy hívja. Vegyünk strawberry-t, meg vegyünk vele 2-t. Ültessük el őket, és meg kell várni, amíg kinő. Közben egyébként a magok rezetelődtek. Igen, van egy kis répa. Van bambusz. És ennyi. Pet shopba. Már is nem látom, hogy mi van. Már majdnem kinőttek a bokrok. Sőt, már majdnem meg is van. Ugye elkezdem. Na, kinőtt az eper. Úgyhogy most már csak várni kell, amíg terem. Ó, mullites lett, ami annyit jelent, hogy ezt el tudnám vinni a bagolyhoz, de most nem szeretném, és inkább a pénzformolásra megyek. Most van nálam strawberry, el is adjuk az inventorit. 67. Az tök jó. Lehet venni újra répát. Wow, találkoztam egy óriási eperrel, ugye ezt leszedjük. És el is adjuk az inventorinkat. Kaptunk érte 300 sekölt, ami nagyon jó. Ültetünk még répákat. Meg még veszünk eperbokrokat. Most ez megvan. Úgyhogy most menjünk az eladáshoz. És eladjuk az itemjeimet, ami 645 adott. Most veszünk egy ilyen blueberry seedet, mert még veszünk 2 darab eperbokrot. Közben egyébként hullócsillag majdnem 500 sekölünk, ami azt eredményezi, hogy mindjárt megvan az 1000, ami a videónak a célja. Igen, a répák azok rengeteg pénzt szólnak nekem most itt termelni. Úgyhogy leszedjük az epreket is. Eladjuk, és eméletben lesz 1000-ünk. Igen. Srácok, ha tetszett a videó, és szeretnétek még Drogerdenes tartalmat, akkor iratkozzatok fel. Sziasztok!